vízipók megébredt hosszantartó téli álmából, és csigaház rejtekéből kibújva lemerült a víz felszín alá. Egy futó szerelmi kapcsolat után anyai ösztöneinek engedelmeskedve készítette el búvárharang bölcsőjét. Innen indult kalandos útjára Bundás, a dús szőrbundájú pókporonty. A kicsiny ragadozó félelmet nem ismerve szállt szembe a vízi birodalom különös szörnyeivel. E furcsa teremtmények az öly, hogy életben maradhass elvet követve keresik áldozataikat. Az időközben serdülőkorba lépett hősünk sem térhetett ki egy gyilkos összecsapás elől, amikor csak kevésen múlott életben maradása. Sebeit nyalogatva még nem is sejti, hogy sokkal nagyobb megpróbáltatások várnak rá. A vízipók tényleg csodapók. A rákocskákon és lágytestű rovarlárvákon felcseperedett vízipók nyár közepére már képes harcba szállni a könnyű páncélzatú búvárpoloskával is. A kiszemelt préda minden bizonnyal a szájhigiénia megszállottja, mert egyfolytában fogat mos. Fogápolás közben néha szopogat egy kis korhadékot is. Nagy elfoglaltságában fogalma sincs arról, hogy neve már megjelent a búvárpók képzeletbeli étlapján. Kergetőzés. Majd pókunk sarokba szorítja és elkapja az üde lehelletű búvárpoloskát. Miközben hősünk rendületlenül gyéríti a víz alatti rovarvilágot, az égbolton sötét felhők gyülekeznek. Aztán egyszer csak megnyílnak az égi csatornák, és a szemerkélő eső nyári záporrá fejlődik. A lópióc egy különc gyűrűs féreg, mely az esős időjárásért van oda. Különös rajongásának egészen praktikus oka van, szeret jókat zabálni. Amint megneszeli az esőt, azonnal felkerekedik, hogy elébe menjen a remélt lakomának. Bundás harangjában ülve unottan int búcsút a sietősen távozó féregnek. De vajon mi a kapcsolat az eső és a lópióca étkezési szokásai között? A nagyobb esőzések elárasztják a giliszták föld alatti járatait. A felszínre menekülő fuldokló férgek a számukra idegen környezetben halálos veszélynek vannak kitéve. Jó részüket összecsipegetik a madarak, míg néhányukat tavacskákba, patakokba sodorja a bő csapadékvíz. Itt a felajzott lópiócák lakomára invitálják a békés földtúrókat. Persze nem a díszvendég, hanem a főétel szerepet szánják nekik. Gyakran egyszerre kezdik beszippantani a rózsaszín csemegét, aminek giliszta húzó verseny lesz az eredménye. Húzakodás közben a pióca szájak végül összetapadnak egy végzetes csókban. Csak nem fellobbant közöttük a szerelem lángja? Nem, erről szó sincs. A köztük lévő kapocs nem érzelmi, hanem giliszta alapú.
A barázdás csíkbogár lárvái igazi táncművészek. Kecses lábtempókkal úszkálgatnak, ügyet sem vetve a közelben leselkedő ragadozókra. A hím búvárpopnak fogalma sincs arról, hogy mit kezdjen a különc csíkbogár lárvákkal. Legszívesebben elkapná és megenné őket, de varázslatos táncuk annyira megbabonázza őt, hogy képtelen ártani nekik. Az előadás hirtelen drámai véget ér. Az egyik táncos partnerre lába közé harap és kiszívja testnedvét. Bundás lakhelye közelébe már jó régen nem vetődött ehető élőlény, ezért éhségtől űzve portyázásra indul. Éhes kódorgása során akad rá a dőzsölő csibészre, aki jól lakottságában már rá se ránt a mellette lapuló légivadász lárvára. Nem így Bundás, aki ráront a prédára és zsákmányul ejti. Lágyan ereszkedő fehér ürülék felhőjében már incsiklandó falatokról ábrándozik. Nem fárasztja magát saját harangépítésével, inkább megpróbálja kiebrudalni csibészt a szövedékéből. A verekedéstől megzavarodott Bundás véletlenül egy sötét kavicsot próbál meg elfogyasztani a harangban. Kis idő múltán ráébredt tévedésére, és a követ visszacseréli a lárvára, majd hátán a harang tulajdonossal nekilát a táplálkozásnak. Csibész kiebrudalása után megkezdődhet végre a harang feltöltése levegővel. Bundás a felszínre mászik, ahol testvégét kidugva igyekszik minél több levegőt gyűjteni légnadrágjába. A levegőszállítmányokat aztán gyors egymás utánban hordja a harangba. Az építmény egyszer csak elmozdul fölfelé a sok belehordott levegőtől. A megerősítő munkálatokat éppen a legrosszabbkor zavarja meg Csibész, aki támadásba lendül harangja visszafoglalására. A kipukkadt szövedék helyén Bundás újra nekilát az építkezésnek, majd az elkészült tákolmányba becipeli a lárvát, és elfogyasztja. Az utolsó falatokon nyammog, mikor megjelenik a terület birtokosa. Bundásba szorult annyi tisztesség, hogy lakomája után visszaadja Csibésznek a kissé átalakított házat. Egy csíkbogárlárva tűnik fel a vízfelszín közelében. Most újra összecsapat a két vadász. Pókunk azonnal megtalálja a tökéletes fogást, ezért a tűhegyes lárva szájszervből nem a testébe, csupán a vízbe csordogál a halálos méreg. Esetenként a haldokló bogárlárva is okozhat fejfájást a póknak. A harang belsejében fejével átszakíthatja a pókszövedéket, miáltal az összes levegő a felszínre szökhet a légraktárból.
Bundást azonban most más probléma foglalkoztatja. A közelében egy nagyra nőtt ászka virgonckodik, majd szemtelenül odafurakodik hozzá. Bundás bokros teendői között is szakít egy kis időt a megölésére. Az elejtett prédák közül nagyon nehéz választani. Melyiket szeressem? Egyik incsiklandozóbb, mint a másik. Hősünk végül az ászkára teszi voksát. Beviszi harangjába és komótosan elfogyasztja. Miközben Bundás békésen lakomázik, a csíkbogár lárva porhüvelyet türelmesen várja, hogy később feltálalják. A vízfelszín alatt a búvárpókokkal folytatott háborúban a csíkféregnek is csúfolt csíkbogárlárvák vesztésre állnak. Hatalmasra nőve talán legyőzhetik ellenfeleiket. E vízfenéken portyázó egyed is éppen abban sántikál, hogy megegyen valakit. A sántikálást szó szerint kell értenünk, mert bal első ízelt lába béna. Mindez azonban nem akadályozza meg abban, hogy becserkészen egy búvárpoloskát. A szájszervek iszonyatos szívásától a teten furcsán bólint, mintha csak meghajolna az őt legyűrő kíméletlen hatalom előtt. Mindeközben pókunk békésen szöveget a vízfenéken. Fogalma sincs arról, hogy szomszédságában egy gyilkos vetélytárs ritkítja a gerinctelen népet. A táncoskedvű árvaszúnyoglárvák szomorú sorsában hamarosan egy légivadászlárva is osztozik. Az áldozatok véget nem érő sorában a következő delikvens egy vízi fátyolkalárva, aki szintén a csíkféreg testgyarapodását szolgálja. A testépítő versenyben pókunk sem akar lemaradni. Szerencsére már nem okoz neki problémát a vízi fátyolkalárva elejtése. Korábbi hibájából okulva a fej részénél ragadja meg, hogy még véletlenül se tudja megharapni. A csíkbogárlárva hihetetlen fegyvertényt hajt végre. Gerinces állatot, egy szerencsétlen békalárvát zsákmányol. A lomha ebihal után új kiszemeltje a villámgyors fogasponty. Ennek elejtése azonban nem egyszerű feladat. Minden a meglepetésszerű támadás sebességén múlik. Ha csak milliméterekre van az áhított préda, már akkor sem biztos a siker. Az egyre határozottabb és gyorsabb próbálkozások végül mégis eredményre vezetnek, így újabb gerinces iratkozik fel a zsákmányállatok bővülő listájára. Óriási szerencsé, hogy a csíkbogárlárvák nem kutyaméretűek, mert akkor már fürdőző embereket öldösnének. Bundás elérkezettnek látja az időt, hogy megszilárdítsa tekintélyét vízi birodalmában.
Ehhez jól jöhet egy kis erődemonstráció, mondjuk egy hal becserkészése. A víz alatt kifeszített hálójával foglyul ejti, majd harangjában elfogyasztja a szerencsétlen pikkelyest. A fodrozódó vízfelszín alatt a csíkbogárlárvák továbbra is az elsőségért küzdenek, és eszelős módon folytatják a mészárlást. Senki sincs biztonságban tőlük. Egy méretes harcosuk éppen most vadásza le a növekedési versenyben lemaradt rokont, a barázdás csíkbogárlárvát. A következő fogás egy csíkpoloska, mely erős lábcsapkodásokkal sem tud kiszabadulni a predátor király szorításából. A száraz poloska hús után jól esne egy zsírosabb falat. A csíkféreg vágya beteljesülni látszik, amikor egy kapitális lószúnyoglárva kolbászol vadász területére. A csíkféreg nem teketóriázik, szájszervével ledöfi a békés korhadékfalót, majd belekóstol a jóba. Most már pókunknak kell kapaszkodnia, hogy visszaszerezze tekintélyét. Ő is zsákmányol egy kevésbé molett lószúnyoglárvát. A szitakötő lárvák között adrenalinfüggők is vannak. Egy tarka példány éppen a csíkbogár lárvába kapaszkodva kísérti az ördögöt. Na, ez most tényleg meleg helyzet, ám egy kis hátrasasszé, és már is minden rendben. A keresett préda ott van a csíkbogárlárva szeme előtt. Mégsem látja. Csak amikor véletlenül rátapos, akkor fogja fel, hogy mit szalasztott el. Egyszer csak a bolondát egy csíkbogárlárva szájába repül a sült galamb, egy acsalárva személyében. A gyilkos szájszervek most nem vétik el a prédát, így megkezdődhet a testanyagok hosszadalmas kiszipolyozása. Az adrenalin függő példány megrökönyödve nézi rokona szörnyű végzetét. A portyázó csíkbogárlárva egyszer csak betéved ősi ellensége, a vízipók vadászterületére. Most végleg eldőlhet, hogy ki az igazi predátor király. A pók teljesen mozdulatlan. Talán megdermedt a félelemtől, vagy csak bátorságot gyűjt a végső összecsapáshoz. Hirtelen bátrabb bikények kerekedik felül, és elkezdi visszahúzni a már távozó csíkférget. Már nem kerülhető el a harcosok megmérkőzése. Szemtől szembe kerülnek. Összecsapásuk csak másodpercekig tart, de ez is elég ahhoz, hogy a pók hanyathomlok elmeneküljön. A kínai razbóra szemében páni félelem csillan. Az Ázsiából érkezett jövevényhal nem ilyen fogadtatásra számított. A hatalmasan nőtt csíkféreg szimatot fogott, így a hal sorsa megpecsételődött. A szerencsétlen világutazó ős hazájától több ezer kilométerre válik a kíméletlen bogárlárva étkévé. Az amerikai felmenőkkel büszkélkedő szúnyogirtó fogasponty űzött vadként menekül. Versenyfutásának tétje élete, amit egy pillanat alatt elveszít. A víz
mélyén szörnyű drámák követik egymást megállíthatatlanul. A csíkbogár lárvák falánksága egyre csak nő és nő. Iszonyatos pusztítást végeznek a tó halállományában. És a leghatalmasabb acsalárváknak sem kegyelmeznek. Az állarcos úton álló a végzetes találkozó előtt már arra készült, hogy üvegszárnyú szitakötővé változzon. Most viszont élete értelmét elveszítve adja át testanyagait a győztes predátor királynak. A természet véres színpadán befejezéséhez közeleg az élet, pontosabban a halál által írt darab. Talán már csak percek vannak hátra a főszereplő bundás pusztulásáig. Hősünkön, aki a szemünk előtt vált pókporonyból félelmetes harcossá, már csak a csoda segíthet. Szerencsére vannak még csodák. A csíkbogárlárva egy a testében rejtőző szörnyűséges idegen parancsára a partra mászik, hogy elevenen temesse el magát. Szörnyű vérengzései már a múlt homályába vesznek. Még egy utolsó pillantást vet a napfényes világra, majd eltűnik sötét sírkamrájában. A föld alatti rejtekben a lárvabőrt felszakítva születik meg egy hófehér alien, a báb. Szörnyűséges testén különös nyúlványok rezegnek, miközben földön túli táncát lejti. A bábból több heti fejlődést követően születik meg a kifejlett csíkbogár. Sírkamrájából kitörve előbújik az anyaföldből és visszatér a vízbe, hogy csatlakozzon búvárkodó bogártársaihoz. A félelmetes ragadozó vízbe merülése véget vet a halak nyugodt életének, mert az éhes fenevad már alig várja, hogy elfogyaszthassa első hallakomáját. A sikeres vadászat után elsőként a zsigereket fajja fel, majd az örvénylő pikkely tömegben a test többi részét is bekebelezi. Az ősz beköszöntével, majd elmúlásával lecsendesül a tó gerinctelen sokasága. A téli kényszerpihenő előtt bundás szeretne még egyszer jól lakni, ezért igyekszik közelebbi kapcsolatba kerülni egy oldalgóval. A hivatalosan bolharákként anyakönyvezett préda jelölt népes pereputyjával jelenik meg közelében. A sikamlós rákocska elsőre még kicsúszik karmai közül, de másodszorra már nem menekülhet. Páncélozatlan hasoldalán könnyedén áthatolnak a pók tűhegyes csáprágói, és gyilkos mérget csepegtetnek testébe. Bundás, a kalandos életű vízipók azzal a reménnyel költi el idei utolsó vacsoráját, hogy elrejtőzhet majd a terjeszkedő fagyvilág elől. Hamarosan visszavonul egy lakatlan csigaházba, hol háborítatlan magányban nyugovóra tér. Még az is lehet, hogy élete első, szörnyen izgalmas nyara álom volt csupán.